Sziasztok! Ebben a videóban a legújabb szerzeményemet szeretném kicsomagolni, ami nem más, mint egy Valk 4. Én 4x4-esemet újra matricáztam, és a matricák kisebbek, mint ami az eredeti volt, és így az egész kocka olyan... nem nagyon lehet látni rajta, hogy melyik elem hol van, úgyhogy rendeltem egy újat, és bontsuk ki. Én a legerősebb mágneses verzióját vettem, vagyis a erősebb. Azt hiszem van a Light Magnet és a Strong Magnet, ez a Strong Magnet, mert én idiótán forgatok és nekem nagyon hasznos. A doboza nagyon hasonlít a Valk 3-ra, milyen meglepő. És már itt is van, és ehhez is kapunk egy, hát mondhatjuk toknak, bár én nem ebbe fogom tárolni. Ezt bontjuk ki legutoljára. Kapunk egy ilyen kis valamit, amiben van sok más valami. Ezt megnézzük, hogy mi. Egy tutorial, erre nincs szükségünk. Egy jóképű fiatalember. Egy ilyen kis... törlő valami rajta, a The Valk felirat. Ezek azt hiszem matricák, így első tapintásra azt mondanám. Még egy tutorial. Még egyszer itt a jóképű fiatalember egy tutoriállal. Meg az aláírása is. Szuper! Na, akkor ezt most arrébb tesszük. A dobozban egyéb nincs. Ups. És akkor próbáljuk ki a kockát. Kapunk hozzá szerintem egy más erősségű rugókészletet, ami így tök jó dolog. Így, ha valakinek ez túl erős vagy laza, nem tudom az milyen ehhez képest, de ki tudja cserélni. Ez egy... ezt nem lehet már jobban szétszedni. És akkor... a színei nagyon tetszenek. Elsőre a forgatás nyilván kicsit száraznak tűnik, de van belül loop, csak ezt nekünk nyilván be kell járatni. A szélső mágnesek egyértelműen gyengébbek, mint a középső soroké, ami egyébként szerintem egy jó dolog. Ez kicsit gyengébb mágnes, mint ami az én 4x4-esemben volt. Nyilván azért, mert azt én magamnak mágneseztem, és ezt meg nem. Meg ki tudja, honnan származott a mágnes, amit én vettem. Ez a kocka... jó. Már pár forgatás után is érezni, hogy bejáratódott
benne a kis lube, amit gyárilag beletettek. Hát igen. Már most is meggyőzött, viszont én már próbáltam ezt setupolva, és hát elég jó. Ezt nyilván, ha bejáratom és setupolom, akkor még jobb lehet. És kamerán keresztül baromi nehéz amúgy bármilyen kirakást véghez vinni. De én most megteszem. Úgyhogy ez szerintem egy nagyon jól sikerült kocka. Én mindenkinek ajánlom. Úgyhogy most már lesz mivel indulnom a versenyeken. Most végignézhetitek, hogy én milyen professzionálisan tudom kirakni a 4x4-es kockát. A corner cut-tal eddig meg vagyok elégedve, ugye én nagyon hát nem tudom, hogy szabályosnak lehet-e így nevezni, de viszonylag furcsán forgatom. Nagyon próbálom levágni a forgatásokat. Ellenben nagyon jó. Egy OLL. Egy teljesen elrontott PLL és egy... Hát igen, itt jön ki, hogy ezt a két sort én tudom így forgatni. Az előző kockámnál nem lehetett. Úgyhogy aki 4x4-es vásárlás előtt áll, annak ezt mindenképpen ajánlom. Ezt majd megpróbáljuk lekaparni, mert nem szeretem a logókat annyira kockákon. Hát ennyit már nem vág le, de azért itt majdnem egy ilyen kockányit levág. Nézzük vissza irányba, hát ott ezt nem. Jó, mondjuk 4x4-esnél. Ez egész jó. Innen. Ja, úgyhogy mindenkinek nagyon ajánlom. Ha valaki bejáratja, akkor biztos vagyok benne, hogy ez egy nagyon-nagyon jó kocka. Egy kis setuppal meg isteni lesz. Hát köszönöm szépen, hogy megnéztétek, sziasztok!